Az Óbecsei Tiszamente Lovas Klub éves találkozót tartott, amelyen hagyományosan díjazták a klub legeredményesebb lovát, lovasát és legfiatalabb tagját. A legjobb lovas ismét Németh János, a legeredményesebb ló a Dusan Blazsin által kiképzett és az Óbecsei Klubon keresztül regisztrált Zágrábi Faun lett. Külön díjat kapott a Deák Kornélia tulajdonában lévő Zonte Fonteló a budapesti lóversenypályán elért sikeréért. Emellett Fazekas Róbertet, a klub legfiatalabb tagját is elismerésben részesítették. Szerintem... Mindezzel együtt arra törekszünk, hogy fenntartsuk ezt a klubot, és ha azt vesszük figyelembe, hogy ez a klub talán a legrégebbi klubok közé tartozik Óbecsén, hiszen már 1902-ben is volt sportrendezvénye, ezért is tartjuk fontosnak, és arra törekszünk, hogy továbbra is fennmaradjon. Németh János számára ez az utolsó versenyév, elmondása szerint több mint 2000 verseny és fél évszázados versenyzési tapasztalat van a háta mögött. A lovak, a klub és a lovasport iránti szeretetből azt tervezi, hogy a Tiszamente aktív tagja marad, de mint mondja, meg kell állnia valahol. Úgy gondolom, hogy át kell adnom a helyemet a fiatalabbaknak. Lehet, hogy számukra kellemetlen is, hogy én már 20. vagy ennél is többedik alkalommal vagyok a klub és vajdaság, de tudomásom szerint az ország legjobb lovasa is. Az évek is beleszólnak már, bár még tudnék versenyezni. Mégis úgy döntöttem, hogy félreállok. Vannak lovaim és felszerelésem is. Mégis úgy gondolom, hogy így lesz a legjobb, hiszen egyszer meg kell állni. Úgy gondolom, hogy ennyi éppen elég volt. Több mint 40 éven keresztül, 40-től 50 lóversenyen vettem részt, és sok sikert értem el. Az Óbecsei Tiszamente Lovas Klub egyébként idén augusztus első hétvégéjén nagy versenynapot tervez, de egy másik ernyő szervezet égisze alatt. A szerbiai Ügető Lovasport Egyesület szétesett, így az idén egy új asszociációban megalakulóban, az úgynevezett SKASZ. Így mi is társulunk az új asszociációhoz, és mindent előről kell kezdenünk. Új regisztrációk és dokumentációk szükségesek. Mi azonban ennek ellenére tervezzük megtartani azt az egy versenynapot augusztus első vasárnapján. Óbecsén mindig is nagy volt a közönség érdeklődése a lóversenyek iránt, és a versenylovak is mindig szép számban voltak benevezve a versenyre. És bár a mi pályánk kissé rosszabb, mint a környékbeli lóversenypályák, de a mi lóversenyeinknek hagyománya van, sok résztvevővel és népes közönséggel. Az Óbecsei Klubból 7 ló és ugyanennyi lovas vesz részt az ügető versenyen.